sziasztok! Hát tudjátok, hogy én hol vagyok? Nem tudjátok mi? Hát a levendulásban vagyok. A levendulás meg nyitva lesz. Mikor is? Most szombaton 20-21. Képzeld el, reggel 9-től este 7-ig, 8-ig, mit tudom én. Na de várjál, annak idején azt mondták, hogy ez a levendula, ez olyan, hogy ezzel semmi probléma nincs. Bakker, 4 kézláb kell mászni, úgy kell a gazt kihozni. Megmutassam, hogy? Na megmutatom, figyeld már. Így alányúsz, így, és így végig ezen a marha hosszú soron. Egyébként jó vagytok? Na azt is elmondanám, hogy nem csak most hétvégén, jövő hétvégén is nyitva leszünk, méghozzá ugyanígy szombat, vasárnap. És hogyha igény van rá esetleg, akkor még később is. Jaj, na gyertek, megmutatom merre. Képzeljétek el, hogy mennyit kellett itt dolgozni. Jaj, rengeteget. Olyan kosz volt itt, hogy nagyon ezt az egész izét le kellett sikálni kettével, végig. Itt fogtok tudni majd bejönni, aki akar. Én biztos, hogy itt leszek. Meglátod. Na, és akkor megmutatom nektek. Várjál, nehogy pofára essek itt. Megmutatnám nektek. Még mindig nincs minden kész. Ajjaj, itt annyi dolog van még, hogy dolgozom magam. Na ide figyeljetek, itt van a levendula. Figyeld már, milyen sötét. Na srácok, közben hadd kérdezzem, meg mindjárt vége az iskolának, mi? Na, aztán kimegy dolgozni, tudjátok? Itt a levendulában annyi munka volt, mint a fene. De dolgozni? Nem, oda néz már milyen gyönyörű. Ki van nyílva, mint a fene. Nagyon gyönyörű. Na és most mutasd meg, milyen hosszú ez. Rengeteg sok levendulánk van, de... Ó, jaj. Na most már le is ülök, mert dögfáradt vagyok. Jaj, gyerekek, a lábaim. Jó sokat dolgoztunk, de jó volt. Bírom a melót, úgy tűnik, bírom. Nagyon. Hát, kisunokám, azt megmondom, még nem nagyon sokat dolgozott, de majd ő fog dolgozni később. Igen, ő is itt lesz velünk. És mama, hova jöjjenek, ha jönnek? Ha jönnek? Hát hova jönnének? Hát Budakeszire, a budakeszi levendula farmra. Hát és akkor most, hogy hol van? Hát bárhol van. A Spártól lehet jönni, az egy 200, nem, több mint 200 méter, 1200 méter sétálva egy hosszú utcán be kell jönni. És pontosan hol leszünk? Manduladülő. Manduladülő, igen. Budakeszi Manduladülő. Budakeszi Manduladülő. 2? Hát 2, meg így a sarkon van pont. 2, figyelj, mutasd meg.